Hallottatok már a kulturális kreatívokról? Nem? Nem? És a részvételi demokráciáról? Have you ever heard about the direct democracy? Direct democracy. Direct democracy? No one ever heard about it before. I think it's like everyone has to decide every decision, so it's too hard to practice, but it should be good. But it's not you can't perform it in a country. Okay. A részvételi demokráciáról? Hát attól függ, hogy értik a részvételi demokráciára, hallottam, tudom, mit jelent. Also bei einer Demokratie dürfen viele entscheiden und man bestimmt halt und und die Stimme, wo mehr ist, die zählt halt und die weniger, die verliert halt. Eljöttünk Abára, egy nagy községbe, Székesfehérvártól délre, hogy meglátogassuk azokat az embereket, akik Magyarországon elsőként próbálkoznak a részvételi demokrácia bevezetésével. Ebben a sorozatunkban nem csak magyar, hanem nemzetközi példákat is igyekszünk bemutatni, azért, mert úgy érezzük, hogy a részvételi demokrácia ma az egyik legfontosabb kérdés, amivel foglalkozni kell. Azokon a településeken, azokban a közösségekben, ahol a tudatosság foka eljutott odáig, hogy rájöttek az emberek, ha a saját kezükbe veszik a saját sorsuknak az irányítását, akkor megoldhatják azokat a problémákat, amelyekkel ma a világ és Európa küzd. Ezekben a közösségekben az emberek elkezdték a részvételi demokráciának a megvalósítását. A részvételi demokrácia ugyanis nem egyéb, mint az, hogy mostantól kezdve elhatározom magamban, hogy részt veszek a saját közösségem, a saját sorsomnak az irányításában, részt veszek azokban a döntésekben, amelyek a közösségemet érintik, és nem adom át ezt akár 1 évre, se 2-re, se 3-ra, se 4 évre másoknak, akik aztán természetesen visszaélve ezzel a felhatalmazással soha nem a közösségnek az érdekeiben, hanem valamilyen más magasabb érdekében szavaznak, hoznak döntéseket. Az Európai Unió szabályai, így az Európai Unió alkotmánya is támogatja a részvételi demokráciának elsősorban az önkormányzati szinten való megvalósítását. Így azok a közösségek és azok az emberek, akik ebben a dologban gondolkodnak, azok semmilyen szabályellenes nem csinálnak, semmilyen olyan dolgot nem csinálnak, ami akár alkotmányellenes lenne. Minden teljesen legális, jogszerű és az Európai Unió által támogatott dolog. Hát ez a történet visszanyúlik 1990-ig. Jó magam, 1990-ben lettem a település polgármestere. Abáról annyit kell tudni, hogy akkor egy nagyon elmaradott település volt, mind fizikálisan, mind pedig lelki-szellemi tekintetben is nagyon rossz állapotban volt a közösség. Fejér megye egyik legelmaradottabb települése volt annak ellenére, hogy mindössze 20 kilométerre vagyunk Székesfehérvártól. Nem volt igazából komoly közösségi élet sem, és ugye ebből a helyzetből kellett a kitörési pontokat megtalálni. Sikeres nemzetek példáját követve az oktatás, kultúra, hagyomány és a közösséget jelöltük meg azon kitörési pontoknak, amelyek mentén el lehet indulni. Szövetségi állam vagyunk, és Németország minden egyes tagállamában megvan a közvetlen demokrácia gyakorlásának a lehetősége, de csak Bajorországban, Berlinben és Hamburgban olyanok a szabályok, hogy azok valóban használhatóak is a nép számára. A többi tagállamban a szabályokat úgy alkották meg, hogy szinte lehetetlenné teszik az alkalmazásukat. Ennek ellenére területileg nagyon sok népi iniciatíva létezik a referendumok létrehozása érdekében. Bajorországban például 3000-ről tudunk, látjuk, hogy számuk növekszik. És most már Németország egész területén egyre több tárgyalás folyik arról, hogy lehetővé kell tenni az iniciatívák alkalmazását, a népi iniciatíva és a referendumok rendszerének működését, mely alulról a néptől hat felfelé, aztán pedig felülről lefelé is. Tavaly télen a parlamentben folyt az önkormányzati törvény vitája, 2 képviselő is szóba hozta az abai modellt és a részvételi demokráciát. Átszívódott ez a modell, bekerült már a nemzeti szintű politikai gondolkodásba is. Ha annak idején a részvételi demokráciát nem indítjuk útjára,
2004-ben az abai társadalmi szerződés formájában, akkor meggyőződésem, hogy a közösség azokat a kihívásokat nem tudott volna eleget tenni, amelyeket ezt követően kaptunk, és nem sikerült volna a nehézségeken túllépni. A közvetlen demokrácia nem cél, ez egy eszköz. Formája az emberek együttműködésének. A polgárok, a lakosság, az emberek már belefáradtak, hogy alapjában mindegy, kit választanak. Pirosakat, kékeket vagy bármilyen más színűeket. Mert a politika marad ugyanaz. Az alaphelyzet olyan, hogy az emberek többségét nem érdekli és nem fogja érdekelni a politika és tágabb környezete. De ez egyáltalán nem baj. Elég, ha saját portájukra odafigyelnek, és a portájuk közvetlen környezetére. Elég, ha érdekelni fogja őket az iskola, ahová a gyermekük jár. Ha zavarni fogja őket a házuk előtti járdán a szemét. Tehát ilyen egyszerű, hétköznapi dolgok számítanak, és akkor egyszerűen minden jobban fog működni, mert a polgárok odafigyelésének ilyen hatása lesz. Aki a gazdasági fejlődéshez köti a saját közösségének a további sorsát, az tévúton jár. Ugyanis ma még világosabban látszik az, amit mi 90-ben már láttunk, hogy a helyi közösség lelki-szellemi erejének az aktivizálásán múlik a közösség jövője. Nagyon érdekes, és erről Magyarország szinte semmit nem tud, hogy a világban Indiától Brazíliáig, vagy Finnországtól Magyarországig számos olyan kezdeményezés volt és van, több ezer, amely azt próbálja meg, mi lehet az új demokrácia modell. Én azt tapasztaltam meg, hogy a legtöbb közösségben nem csak a vezetők, hanem az ottaniek is úgy gondolják, hogyha ők megkapnák a szükséges forrásokat a fejlesztési elképzeléseik megvalósításához, akkor minden rendben lenne, holott abba példája azt bizonyítja, hogy ez az út éppen fordított. Tehát először rendbe kell tenni a belső dolgainkat, és alapvetően ezek lelki-szellemi folyamatok, és hogyha ezt sikeresen elvégeztük, akkor megjelennek azok a külső támogatók, anyagi támogatás formájában is, de szellemi, lelki értelemben is, akik a közösség továbblépését tudják segíteni. Nos, a projekt 1987-ben indult, tehát idén már 25 éve működik. De én csak 10 éve vagyok a projektnél. Munkánk szorosan kapcsolódik Joseph Beuys képzőművész munkájához. Ő fogalmazta meg a tágabb keretek közti alkotás gondolatát, ez pedig, alkotás tágabb keretek között. Vagyis nem csak egyszerűen festőművészként vagy szobrászként dolgozunk, hanem magával az élettel. Az életet formáljuk, és megpróbáljuk elérni, hogy Németországban használják a népi iniciatíva és a referendum eszközeit, és ezáltal mindenki részt vehessen abban, ami németül Gestaltung. Nem jut eszembe angolul, hogy mindenki részt vegyen a közös gyűlések kialakításában. 25 éve ezért kezdtük el ezt a munkát. 3000 tag dolgozik teljes munkaidőben nálunk, és körülbelül 70-80 ezer részmunkaidőben dolgozó tagunk van. Van egy testvérszervezetünk is, a Mer Demokrati, több demokráciát. Ők nagyjából ugyanabban az időben kezdték a működésüket, mint mi, és főként a politikusoknál lobbiznak, illetve az utcára is kimennek, és ott beszélnek az emberekkel. Különböző modellek születnek. A kezdeti Porto Alegrói modell, ami a részvételt próbálta meg kimódolni, ma már nagyon sokfajta változat van, és vannak ennél sokkal radikálisabban előbbre mutató megoldások is, direkt demokrácia, vagy akár a szakrális demokrácia. Amikor megkeresnek ebben a kérdésben engem más településekről, hogy meséljem el, hogy működik az abai magisztrátus, és miért fontos ez. A következő kérdés az mindig az szokott lenni, hogy na és hányszor ülésezik évente, milyen napi rendek vannak, és milyen tevékenységeket folytat a magisztrátus. Ugye itt mindig először nehéz erre válaszolni, mert nehéz megértetni, hogy a magisztrátus működésének a lényege nem arról szól, hogy havonta hányszor ülésezik, vagy évente, hanem pont ez a lényeg, hogy egy láthatatlan folyamat indult el, és erre nincs igazából recept, tehát ezt minden közösségnek a saját útját meg kell találni. Van egy szervezeti keret, ami megítélésem szerint alkalmas arra, hogy valamennyi település adaptálja.
De ha nem belülről jön ez az igény, ha a belső lelki-szellemi megújulás, átalakulás nem történik meg az egyes emberekben és a helyi közösségben, nem fog tudni működni. A lényege tehát az, hogy részvétel. És ennek teremtsük meg az intézményeit, utcaközösséget, magisztrátust, civil egyetemet, önellátást és mindent. Tehát ez nem csak politikai, hanem társadalmi és gazdasági demokrácia is. Abban valami olyasmi indult el, ami minden magyarországi terepen már most realitás lenne, csak az a különbség, hogy itt ez elkezdődött. Ma már körülbelül 25-30 magyar település próbálja meg az abai mintát, abai modellt folytatni, tehát nagyon szép, széles körben terjed az elképzelés, és nagyon sok új elem kapcsolódik hozzá. 2007-ben az utcaközösségek szervezetét továbbfejlesztettük, ekkor született meg az abai magisztrátus létrehozásának a gondolata, és ez is arról szólt, hogy próbáltunk egy olyan szervezetet létrehozni, amely minél teljesebb és minél egészebb, minél nagyobb egységben tudja képviselni a közösséget, illetve alkalmas arra, hogy a közösség tagjai részt tudjanak venni a stratégiai döntések meghozatalában. Ugyanis azt érzékeltük, hogy az utcaközösségek sem fedik le még teljesen. És lehet, hogy az abai magisztrátus sem, de tettünk egy további lépést annak érdekében, hogy ez a részvétel minél teljesebb lehessen. Mindenkinek meg kell kapnia a lehetőséget arra, hogy társaival együtt maga dönthessen arról, hogy miként akar együttműködni, és az ember nem adhatja oda a szavazatát valaki másnak. Az már nem művészet, nem alkotás. Ez a tágkeretek közötti alkotóművészet. Mindenki alkotóművész. Ez azt jelenti, hogy az embernek vállalnia kell a felelősséget az életéért, és azért, hogy milyen módon folynak a közös gyűlések, és mi ezért dolgozunk. Úgy látom, hogy miután Németországban már oly sok éve dolgozunk ezen, meg azon is, hogy erősítsük az emberek akaratát, tehát azt hiszem, hogy a következő 2-3 évben ennek a megvalósulása már lehetséges lesz itt. És aztán majd meglátjuk, mi lesz. A tudatosság egyre inkább erősödik. Hiszem, hogy azért élünk a Földön, hogy mind erősebb tudatosságra tegyünk szert. Ha például az arab világot nézzük, és belegondolunk, hogy mi történt ott az elmúlt 2 évben, akkor látjuk, hogy senki nem akarja, hogy az a fajta erő uralja, és az emberek vágyakoznak a szabadság után, és azért, hogy lehetőségük legyen a saját életük alakítására. Azt hiszem, pontosan ezért vagyunk a Földön. Tehát 2008-9 első esetben bizonyította azt, hogy igenis a részvételi demokrácia, a társadalmi szerződés megkötése a helyi közösségen belül, a magisztrátusok létrehozása, azok az alapkövek, amelyek a közösségek jövőjét pozitív értelemben kövezhetik ki. Vegye úgy, hogy nem voltam mindig polgármester, de minden fejlődésben van. Én tehát 5 évvel ezelőtt úgy éreztem, hogy itt az idő a változásra. Mind az én belső váltásomra, mind városunk életének változására. Ha a külföldi példákról beszélünk, akkor egyes németországi tagállamok, mint például Bajorország, követhető példákkal szolgálnak a közvetlen demokrácia elemeinek bevezetésére. Keresztül mentünk mindazon gyermekbetegségen, amely egy új kezdeményezést óvatatlanul elér. Ugye ez a 2008-as, 9-es válság. Most itt nagyon fontos az, hogy ugye fennállt a veszélye annak, hogy ez az egész magisztrátusi kezdeményezés kudarcba fulladt. Tehát ugye jól látszik, hogy egy olyan konfliktus alakult ki a magisztrátus szervezetén belül, amely annak ellenére, hogy minden benne résztvevő és nem résztvevő ember azt hangoztatta, hogy a magisztrátusra szükség van, de jól látszott az, hogy olyan éles ellentétek voltak a koncepciók tekintetében, amely könnyen vezethetett volna az egész kezdeményezés kioltásához. Tehát itt bizonyos értelemben bölcsességre is szükség volt ahhoz, hogy ez a folyamat ne akadjon el, és én nagyon sajnáltam volna, hogyha ez kudarcba fullad, ugyanis ugye ekkorra már több település az ország távolabbi pontjából is részéről érkezett megkeresés, mint pozitív példát emlegették a részvételi demokrácia kialakítása kapcsán,
és hát mindenki érdeklődéssel figyelte, hogy mi lesz ennek a vége. Én 19 éve élek itt Tabán. Az általános iskolában kezdtem el dolgozni, és az iskola mellett 4 éve vezettem a kultúrközösségi házat és a Tanka János nagyközségi könyvtárat. Igazából 19 éve is már egy érdekes település volt abba, hiszen akkor én az abban napokban csöppentem be, ami teljesen más fesztivál volt és falunap, mint a környékbeli sátras, bucsús rendezvény, hiszen itt megtelt tartalommal, Hamvas Béla gondolataival. Tehát nagyon érdekes volt számomra, aki szintén egy vidéki településről érkezett ide, és azt gondolom, hogy 19 év óta is igazából a lehetőségeknek a hazája ez a település. Augusztus környékén, amikor augusztus 20-a ugye az új kenyér és az államalapításnak az ünnepe, akkor egy olyan kenyeret sütünk itt a közösséggel, a település kemencéjébe, amit a Béketéri iskola épületnél található, ahol minden közösség vagy intézmény hoz egy kis lisztet vagy hozzávalót, és így gyúrjuk meg közösen a település kenyerét, amelyet utána a rendezvényen megszentelnek. És akkor ugyanígy a szüreti felvonulás során a különböző utcaközösségek várják a felvonulókat, illetve a nemzeti ünnepek során az idén volt az először, hogy az utcaközösségek, illetve a magisztrátus tagjai közül felkértem több embert is, akik szavaltak a rendezvényen, tehát most már ők szerepelnek is. 24 utcaközösség működik a településen, és amikor magisztrátus választás van, akkor utcaközösség vezetőket is választanak az emberek. Ugye ez egy nagyon fontos dolog, hogy kit választanak meg, hiszen ő az, aki képviseli az utcáját a különböző rendezvényeken, illetve hogyha probléma van, például hogyha kavics kell, vagy homok kell, vagy éppen segíteni kell, akkor ő az, aki kézbe veszi a dolgokat. Természetesen az évek folyamán voltak, akik azt gondolták, hogy az utcaközösség vezetés az egy hatalom, és hogy ő neki az a feladat, hogy az önkormányzat ügyeibe beleszóljon, és igazából nem a segítés volt a szándék, de egy idő után ugye ezek az emberek már így kikoptak, és ők már a következő választáson nem is indultak. Sokkal jobbak lettek az emberi kapcsolatok is, számítanak egymásra, segítenek. És nem csak a nagy rendezvényeken, hogy magisztrátus napján közösen főznek, hanem az apróbb cseprőbb dolgokban is segítenek egymásnak. Tehát bármi probléma van. És változik szerintem az embereknek az életminősége is ezzel. Az első kísérletünk az irodámmal szomszédos közeli lakótelepen zajlik, ahol azt mondtuk a helyi képviselőknek: képviselő úr, rendelkezésetekre áll 30 000 hipotetikus virtuális euró, ami körülbelül 1 millió korona. És rajtad áll, hogy megegyezz a lakosokkal. Találkozz velük, szervezd meg őket. És jussatok egyességre abban, hogy ezt az összeget mire fogjátok használni éppen nálatok a következő 2 év távlatában. Virtuális a pénz annyiban, hogy az évi költségvetésben nem szerepel, de egyébként valós pénzről van szó. És ő nekilátott annak, hogy megkeresse a hangadó embereket. Minden lépcsőházban, háztömbben kiépített egy-egy kapcsolatot, akikkel rendszeresen találkozott, és a találkozók alapján tisztázhatta, hogy melyek az emberek prioritásai. Mit szeretnének első, harmadsorban megoldani. Tehát mire tudnák felhasználni a pénzforrásukat. A másik példa a Bielikrics nevű városrészt érinti. Itt megegyeztünk az emberekkel, hogy lebonyolítunk egy helyi referendumot, népszavazást. Tekintettel arra, hogy van egy befektető, aki itt fel kíván építeni néhány lakóházat és polifunkciós épületeket, ami ellenkezést váltott ki az emberekből. Tehát most szavazásra bocsátjuk az ügyet, amelyben az emberek választhatnak 2 lehetőségből. Az első esetben jóváhagyhatják az építkezést, de a befektető kötelezi magát, hogy kiépít új utakat, játszótereket, zöld területeket, járdákat, stb. A másik alternatíva szerint nem nyernek semmit, de nem fogja megzavarni életüket az építkezés. És mivel magántelekről van szó, az önkormányzat biztosít egy másik telket az építkezésre, ahol kivitelezhető lesz, és az eredeti helyszín érintetlen marad. Nagyon kellett az a tanulási folyamat. Tehát, ahogy mondtam, a lelki-szellemi megújulás, ugye amit mi ahhoz kötöttünk, hogy majd a közösségen belül több milliárdos fejlesztések fognak megvalósulni az elkövetkezendő években, ami egyébként be is következett. Tehát nagyon komoly fejlesztési hullám indult el, tehát amit mi 2004-ben leírtunk, az maximálisan megtörtént a közösség életében, de kiderült, hogy a pozitív időszak, illetve az időszaknak a pozitív fejleményei abszolút nem a lelki-szellemi megújulást hozták magukkal,
sokkal inkább egy olyan spirált indítottak be, hogy minél több fejlesztést tudtunk megvalósítani, annál inkább szerették volna az emberek a többit is előre hozni, tehát egy pillanat alatt szinte a jövőképet megvalósítani, ami ugye lehetetlen. És kellett az a nagyon komoly likviditási válság, és az abból megtalált közös kiút, és annak a tapasztalatai ahhoz, hogy a lelki-szellemi megújulás elinduljon a közösségen belül. Van egy olyan közvélekedés, hogy a közösségteremtés csak falvakban indulhat el, és a városok erre alkalmatlanok. Holott a városok azért jöttek létre eredetileg, hogy a közösségek erősebbek legyenek és jobban tudjanak működni. Budapesten vagy bármelyik nagyobb városban találni olyan már kialakult megoldásokat, amelyeket bárki megnézhet és tanulmányozhat. Nekem az egyik ilyen kedvenc mintám Budapesten a kőbányaiak törekvése, ahol egy olyan megoldás született egy lakótelep közepén. Például szemben egy iskola, általános iskola udvarán, amit bármelyik magyar nagyobb vagy kisebb falu boldogan elfogadna, mint egy működőképes komplex modellt. Nincs kizárva, hogy egy lakótelep önellátó legyen, hogy a lakótelep mondjuk saját magának ne fehér kenyeret, hanem megfelelő jó minőségű kenyeret süssön, mint Kőbányán mondjuk a iskola udvarán. Nincs annak akadálya, hogy megfelelő közösségi fórumot szervezzenek bármelyik városi intézményben, vagy bármelyik városi téren, ha éppen nem tél van. Semmi akadálya annak, hogy ne utcák, hanem lakótelepi nagyépületekben létrejönnek a különböző közösségi csoportok, és legalább egymást elkezdjék ismerni, és ha baj van, tudják, ki kihez forduljon segítségért. Kőbányán olyan hihetetlen szellemi élet folyik, hogy bármelyik európai nagyváros ilyen típusú társadalmi csoportja megirigyelhetné. Elővettük a népi iniciatívára és a referendumra vonatkozó szabályokat, és az volt az elképzelésünk, hogy először átugorjuk a magas kerítést, és aztán tudunk segíteni, hogy a kerítést alacsonyabbra vegyék. Na és ha ez sikerül, akkor már megvan a lehetősége, hogy a nép hozzon törvényeket. Mindig szabályokat emlegetek, de valójában a törvényekre gondolok. A legtöbb esetben a siker. Nos, mondok egy példát. Volt egy transzrapid vasút, egy mágneses vasútvonal, ami München a reptérrel kötötte össze. Ezt a vasutat ezzel a módszerrel szüntették meg. Úgy látszik, hogy jelenleg az emberek inkább megakadályozzák a politikusok terveit. Nem sok olyan eset van, hogy valami igazán alulról jövő elképzelés megvalósításáért dolgoznának. Most inkább a megakadályozás idejét éljük. Ugyancsak létrehoztunk egy alkalmat, ami lényegében egy beszélgetőkör, amit minden héten csütörtökön tartunk Düsseldorfban, és azokról a dolgokról beszélgetünk, ami az embereket érdekli. Ez az alkalom ingyenes, és nagyon-nagyon mély értelmű beszélgetések folynak mindig. Azt hiszem, ha több ilyen alkalom lenne, a tudatosság még a mostaninál is jobban fokozódna. Emberileg, engem is lelkileg, szellemileg nagy mértékben alakítottak az elmúlt évek, és főleg a nehézségek. És én úgy gondolom, hogy sok szempontból bennem is lezajlott az a lelki-szellemi megújulás, amelyet én a közösségtől kértem 2004-ben, és talán ez is segít abban, hogy ezek a folyamatok tovább tudnak menni abban. És a kettő, ami nagyon fontos, hogy ezt egy közösség érzi, tehát az nagyon fontos, hogy a polgármester, aki ugye bizonyos folyamatok élére áll, bizonyos folyamatokat megpróbál elősegíteni a közösségen belül, tehát azt a közösség megérzi, hogy azok belülről jönnek el, tehát ő valóban komolyan gondolja, vagy csak valahol olvasott valamit. És én igyekeztem az elmúlt 22 évben így tevékenykedni, de úgy érzem, hogy az elmúlt 5 év az még számomra is nagyon sok belső fejlődést hozott, és ez nagyban segíthet abban, hogy kiteljesedhessen az abai részvételi demokrácia. Ha a nyilvános kommunikációs fórumokat nézzük, úgy tűnhet,
hogy a magyar társadalomban kevés változás indult el. Ez egyáltalán nem így van. Mehetünk bármelyik településre, vagy bármelyik társadalmi közösségben, mindenhol azt kezdjük tapasztalni, hogy kinyíltak a szemek, hogy nyílnak a lelkek, hogy a tudatok próbálnak tájékozódni, hogy valami mindenkiben elindul, és rengeteg helyi kezdeményezés van. És mindegy, hogy ez helyi önellátás, hogy ez ökoház építése, hogy ez szeretet alapú vállalkozás alapítása, hogy részvételi demokrácia fejlesztés. Rengeteg minden történik, ez mintegy már előlegezi azt, hogy rövid távon ezek a szigetszerű kezdeményezések megtalálják egymást, és egymást erősíthetik. Ha visszagondolunk a falra a két Németország között, na hát az igazán hirtelen történt. És nem lehetett azt mondani, ó, ez azért történt, mert megtörtént, és én azt hiszem, a következő lépés is nagyon megdöbbentő lesz. Most azt mondanám még, hogy nagyon fontos, hogy az ember higgyen önmagában. Ne nagyon higgyünk a kívülről érkező dolgokban, gondolatokban, hanem mindig tegyük fel magunknak a kérdést. Szerintem ez jó, vagy nem? Ez az, ami az életben igazán erőssé tesz. És azt hiszem, az egyik legfontosabb dolog pedig az, hogy segítsük egymást. Úgyhogy tudatosabban figyelünk arra, amit a másik mondani akar, és mások is tudatosabban figyelnek oda a mi mondani valónkra. És akkor így együtt, itt a Földön elérünk egy jóval magasabb tudati szintre. A mai világ egyértelműen azt bizonyítja, és most beszélhetünk arról, hogy spirituális értelemben is sokan vallják, hogy 2012 egy új világ eljövetelének a kezdete, de aki ebben nem hisz, annak is egyértelmű jelei vannak a világban arra, hogy valóban a régi világ véget ért, ha csak az Európai Unióban zajló folyamatokra gondolunk, ha a Magyarországon zajló folyamatokra gondolunk, teljesen egyértelmű, hogy és itt nem csak a pénzügyi finanszírozás kérdéséről beszélek, hanem az a hatalmas átalakítás, amelyen keresztül most az ország megy, a közigazgatási, az oktatás, az egészségügy átalakítása, amely látszólag egy központosító politika. És nem csak látszólag, hanem valóban erről szólnak a kormányzati és parlamenti döntések is. Tehát ebben a világban a helyi közösségek megmaradása, és ha még arról beszélünk, hogy fejlődése, szerintem másképpen nem lesz lehetséges, mint hogy mindenki megkösse a maga helyi társadalmi szerződését, létrehozza a magisztrátusát, és ezen keresztül aktivizálja a helyi lelki-szellemi erőket. És ez az alapja, ha ezt egy közösség megtalálja, ha fel tudja építeni, akkor túléli ezt nem csak túléli, hanem pozitív fejlődés indulhat el a helyi társadalomban. Aki a gazdasági fejlődéshez köti a saját közösségének a további sorsát, az tévúton jár. Ugyanis ma még világosabban látszik az, amit mi 90-ben már láttunk, hogy a helyi közösség lelki-szellemi erejének az aktivizálásán múlik a közösség jövője.